Ha van kedvetek, játszunk egy kicsit. Ennek apropóján egy fantasztikusan átgondolt házat mutatok ma nektek, amely Solymáron a hegytetőn található, emiatt elvehetetlen panorámával rendelkezik. A kertje kényelmes méretű, közel 1000 négyzetméteres. A ház nettó alapterülete összesen majdnem 300 négyzetméter, így aztán a rezsi kicsit borsosnak mondható, majdnem 100 000 forint. Viszont nem mindegy, hogy nem havonta ennyi, hanem évente. Köszönhetően a hőszivattyúnak, a napelemeknek és a kerti tórendszernek. Az ingatlan természetesen nem véletlenül ennyire zseniális, hanem azért, mert egy szakember eredetileg önmaga és a családja számára építette. Modern megoldások, minőségi burkolatok, dupla komfort, kétállásos garázs, 3 terasz. Akár 2 generációs, összesen 7 vagy 8 szobás birodalomként is használható. De mivel ennyi szobára általában nincs szükség, így kényelmesen megvalósítható az otthoni konditerem, dedikált gardróbszoba, stb. Ja, említettem egy játékot. Ha ügyes vagy, keresd meg a felvételek alapján a házat, és ott egy meglepetéssel várlak.